Csak szokatlan dolog történik szerintem magatában. Behúzva vagyok a kéziféket és leégett el az autónak az egész hátsó kerekei, fékei stb. Illetve most ott hagytuk az előző helyen valami ilyen masszulitárosnak egy ilyen táskát. Mint gólya, csak seniorként mertem, mert volt annyi eszem, hogy én már csak seniorként vettem részt. Én voltam. Nem mindenre emlékszem, amire emlékszem az nagyon jó volt, úgyhogy együtt voltunk, ezért az nem titok. Együtt voltunk. Eléggé katonásak a körülmények, és szerintem ez jó. Na jó, gyerekek! Alapvetően átlagos vonás az, hogy nincsen hangotok, ez egyik, ez mindenhol elsül, tehát ez ott van. Valamint a sör, meg aztán még a sör. Ja, meg tudom, meg ez a dal, az a... Nincsen hangotok, nincsen hangotok. Viszont ezt át kéne írni szerintem, ha már ilyen katonai megoldás van, hogy nincsen hangotok. Hát